Tisztelt Hölgyeim! Engedtessék meg nekem, hogy nőnap alkalmából így módon ez ideig szokatlan formában köszöntsem Önöket. Egy évvel ezelőtt nőnapon még találkozhattunk személyesen a közösségi központban egy jól sikerült műsoros esten, de közvetlenül utána bezárt az ország, és azóta se nagyon nyitott ki. Korlátozások ide vagy oda, férfi társaimmal megtisztelő kötelezettségünknek érezzük köszönteni a mai napon Önöket. Miután jelenleg életben lévő rendelkezések miatt most nincs lehetőség arra, hogy közös ünnepséget szervezzünk, maradt számomra ez a 21. századi forma. A videó üzenet arra, hogy magam és füzesgyarmati férfi társaim nevében kifejezzem a köszönetünket Önöknek, mindazokért a csodákért, amikkel a szürke hétköznapokat is ünnepnapokká tudják varázsolni. De remélem, érzik megbecsülésünket, amire teljes mértékben rászolgálnak, hiszen Önök a társadalom alappillérének, a családnak az összetartói. Mindennapi munkájuk mellett csak Önök képesek arra, hogy ezt az embert próbáló, de egyben felemelő és megtisztelő feladatot is ellássák, és megteremtsék az élet harmóniáját az év minden napján. Ehhez kell az Önök empátia készsége és megértő képessége. Engedjék meg, hogy füzesgyarmati férfi társaim nevében is jelképesen átnyújtsak Önöknek egy szál virágot. Egy szál virágot, ami kifejezi mindazt, amit bár kellene, de mégsem mondunk el Önöknek minden nap, mert rohanó világunkban nem mindig jut energia és figyelem, bár egy szóban is kifejezhető, azt, hogy köszönjük. Ez ugyan apróság, de tiszta szívvel adjuk. Legyenek mindig türelmesek, csinosak és kedvesek, egyszerűen csak adják önmagukat. Sok boldogságot és örömet kívánunk Önöknek az év minden egyes napjára. Thank you.
lányomdala. Azt mondják a fiúk, nyávogunk, sejpegünk, játszani nem lehet, semmi jót se velünk. De ők tiszta hülyék, földön feterengenek, egymás fejét verik, s azt mondják, ez remek. És egymást lövdösik, rúgják, labda sehol, azt mondják, ez foci, ruhájuk csupa por. Autókártyázanak, összevesznek azon, hogy hány köbcenti a hengerőr tartalom. A lányvécébe is bejönnek a fiúk, vízzel locsolnak ők, mi meg sikoltozunk. Kiteszik lábukat, benne hasra esünk. Azt mondják, van hajunk, azt mondják, nincs eszünk. A fenekünk alá ők tesznek rajszöget, békén nem hagynak, és belénk szerelmesek. Lacfi János, fiúk dala. Az összes lány dís, azt, hogy miről susog, hiába is veled, nem mondja meg, titok. Mind kastélyban lakik, van 20 aranylova, de azért nem lovon hozzák a suliba. Kertjükben egy fa van, igaz gyöngyöt terem, szekrényükben csoki, cukor, töménytelen. A falból zene szól náluk, ezt szeretik, táncol, pörög, forog egy nappal mindegyik. Ruhájuk sejem, gyémántjuk igazi, már ezt a mesét valaki beveszi. Mind nyelvet nyújtogat, s ha felrugod ezért, bőg és árulkodik, még te kapsz büntetést. Körmükre szíveket tollukkal festenek, kibírhatatlanok, és belénk szerelmesek. Sorban jönnek, mennek apró ördögök, de szentek, homlokuk friss meleg kenyér, szén a szemük, szénpará. Hosszú sorban jönnek, mennek, mint a virág, a fiúkat akár csak a gyöngyvirág. Hosszú sorban jönnek, mennek, ha sírnak is csak nevetnek, messze vannak, messze vannak, mint a vidám. Gyűlölöm a szavaidat, a hajadat, s mit érzel. Gyűlölöm, ahogy vezetsz, azt is, ahogy nézel. Gyűlölöm cipőt, s ha átjár tekintetet tőre. Gyűlöletem oly heves, hogy rímet hányok tőle. Gyűlölöm, gyűlölöm, ha hazudsz, s azt is gyűlölöm, ha nem. Ha miattad nevetek, vagy ha könnyes lesz a szemem. Gyűlölöm, ha nem hívsz fel, ha nem nézel felém. És gyűlölöm, hogy nem gyűlöllek. Egy cseppet sem, szemernyit sem. Nem gyűlöllek én.
Túl szép, hogy igaz legyen, nem nézek másra sosem. Karomba gyere pihenj, az volna maga a menny. Úgy várlak, nincs is rá szó, így tűzben égni oly jó. Túl szép, hogy igaz legyen, nem nézek másra sosem. Fiatal lány volt. Ám ölébe ejtett szemmel már úgy ült, mint dústerhű nő, ki révedezve sejti már a rejtett jövőt, mely szíve alján csendben ő. Maga körül minden zajt elfelejtett. Lesiklott róla gond, tér és idő. Körötte durva lármás utasok tolongtak, s ő csak ült és olvasott. Néztem hevült arcocskáját merengve. Ki tudja, milyen sötét hivatal felé viszi szegény leányt a zengve robogó zsúfolt sárga ravatal. De addig még övé a betűk lelke. A kopott regény minden szava dal. Grófnővé szépül, herceg lejt feléje, s féltérden helyezi szívét. S megáldottam magamban ócska könyvét. Mert lehet akármi ponyva, bár letörli egy sorsocska árva könnyét, s a vadvilág többé nem új sivár. Egy árnyalattal tűrhető. Egy gyöngét sóhajja jobb. Nem fáj úgy élni már. Egy rossz író is érhet föl tisztelt rendű és rangú 36 minisztert. Ó, hadroncsák hát mások a világot, politikák, jelszavak és hadak. Csak a tollakat ne fogja meg átok. Író kicsinye, s nagyja rajta csak. Isten szívét nem bízta csak ti rátok. S míg ég és föld búsrommá omlanak, hűkönyveinkben daloljon a lélek. Vigaszos tatszal, mégis szép az élet. Akiket várunk mi a széllel. Hello lányok, akikért kiáltunk mi éjjel. Hello lányok, minket izgat, hogyha néztek. Oh, hello lányok, mert nekünk ti vagytok a péntek. Yo! Hello Ági, mi a helyzet, ráérsz? Vágod, hogy a sarkon van a legjobb kávé. Hello Isabel, can you ring my bell? Közel van a peccom, ne ugorjunk fel.
Hello Sárika, kiszökült a hajad, a barna is tetszett, de így még rajag. Hello Júlia, elhagyott a Rómeó, lehetek a labda, hogyha te leszel a Ronaldo. Hello Jászmin, imádom a neved, ne sír hülyék után, inkább többet neves. Hello Evelyn, szálljunk le a Kennedy, nézzük meg a világot, hogy hogy élnek odakint. Hello Barbie, te vagy ez a Palvin, leszarod a Cabriót, érdekel az Albin. Hello Rebecca, ház volt a jelen már Robiban, láttam, hogy benne vagy a buliban. Hello lányok, akiket várunk mi a széllel. Hello Jessica, you are a beautiful. Lököm a bókot, még kilépsz a bugyiból. Rám lőtt Cupido és a dumám nem oltás. Hello Cloutied, a legdurvább dekoltás. Hello Dori, olyan Ari vagy. Akarod kérni, hogy hívjalak meg fagyira? Neked nem számít, hogy BMW, imádod a mávot. Tenger helyett jó lesz majd aliga. Te vagy, aki fogott most meg, mert ilyen testet nem csinál a Photoshop. Hello Zsófi, te kicsikém, mit pörög az ég szín? Én Jackson-t, a Billie Jean-t, a Beyoncé-n Jay-Z. Hello Lilla, jól áll a kék szín, meg a többi száz, ragyogsz, te még ski. Hello Fanny, gyere vár a minibár, jobb a rosszban együtt, mint Magdi és Billy Bár. Hello lányok, akiket várunk mi a színnel. Hello lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Hello lányok, minket izgat, hogyha nézte. Hello MSN, miről szól a mesél? Ne higgyél senkinek, nem igaz a felese. Hello Krisztine, csinálj nekem vacsorát. Utálom a kocsonyát, ne várj tőlem a csodát. Hello Alma, menjünk el moziba. Vár ránk a Godzilla, fenyulok a nózimba. Hello Flora, mi a szitu, hogy vagy? Jól, ja, nem, na, mi a para mondjad? Hello Éda, csináljunk egy képet az Instagramra fel, na meg a Face-re. Hello Violetta, nevedet úgy leírnám. Ha lányom lenne, simán nőt is így hívnám. Hello Hédi, merre van a déli? Indul a vonatom, el kéne kísérni. Hello Katalin, te vagy az én kedvesem, hitvesem, imádlak és szeretlek is rendesen. Hello lányok, akiket várunk mi a széllel. Hello lányok, akiket kiáltunk mi éjjel. Hello lányok, minket izgat, hogyha nézte. Oh, hello lányok, mert nekünk ti vagytok a péntek. Oh, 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 jó, izgat, hogyha nézte. Mert ti vagytok a péntek. Hello. Nem kamasz szerelem kis hevületében beszélek. Az élet közepén megkoszorúzva női karoktól vallok. Nők, rokonaim. Most már elmondhatom, hogy oly közel voltatok hozzám, mint senki más. S szeretlek is benneteket. Zavarosak, mint én, termékenyek, mint én, zavaros források, melyekből aranyat mostam, igazi aranyat. Természet tündérei, szeszélyesek és kiszámíthatatlanok. De igazabbak a meddő gondolatnál, a büszke hazugnál, a csontos, ijesztő, gyilkos férfinál. Hová is futhatnék én kócos fejemmel, költészetemmel, rettenetesen cikázó tétovaságommal, ha nem lennétek ti, megértő, megbocsátók, elvtelen szentek, jámborpogányok, bizonytalan jók, valóság hű sáfárjai. Ha vartok vagy vajat mértek, kirakatot szemléltek komolykodó szakértelemmel, s hócipőben topogtok, kecsesen, de balogul is, mint az albatroszok, fölkacagott az örömtől, hogy vagytok, s én is vagyok mellettetek.
hozzátok kötözött engem a végzet örökkévalóan. Köldök zsinórral, azután a vágyak eleven kötelével, hogy mélyetekben keressem az utat az élet felé, s öletekbe ejtsem le terhes koponyámat. Nem egy, hanem mindegyik. Mindegyik leányom, mindegyik feleségem, mindegyik barátnőm, rejtélyes kedvesem. Mindegyik anyám. A szőkenő, aki így csinál, hogy he-he. Én vagyok a szerető, forró csókot lehelő. Én vagyok az énekes, kezét égre emelő. S én vagyok a félős kislány, anyukáját kereső. S én vagyok az öreg asszony, régi álmát temető. Hordozható feleség vagyok, vacsorán csinosan csücsülő. Én vagyok az eltartott nő, naphosszat csak fecsegő. Én vagyok a nagy művésznő, nemzetet terelő. Én vagyok a kurva és én, olcsó férfit ölelő. Én vagyok a brit hercegnő, drága prémet viselő. A lusta is a szorgos, a vízna meg a combos, a csípő és a cici, a király is a
a durva, a frigid és a kurva, a minden, a semmi, a hajni, a lenni, a lányka, a néni, a női, a férfi, alsó, felső, hatalom, erő, ez mind, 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 mind a Várnai Zseni, öregnő sóhajtása. Csak addig fájt, amíg harcoltam érte, amíg a lelkem égőn rátapott, s egy reggelen rájöttem, hogy hiába. Az ifjúság már tőlem elszaladt. Nem mostam minden kendőzést magamról, hajamat sem festettem újra már. Mint vert vezér, a fegyverem leraktam, s olyan vagyok most, mint egy téli táj. Mint a felhőkbe nyúló hegytetőkön fejemen, ím örökös hó ragyog. Így hordozom ezüstös koronámat, és hófehéren újra szép vagyok. Ez szépség más, mint volt az ifjúságé. Nincs benne tűz, és nincsen küzdelem. Magas hegycsúcsra nem csap lenti lárma, és ez a szépség nem lesz hűtelen. Olvasgatok, sétálok, eltűnődöm az életem, mely szép és változó. Hullámok jönnek, mennek, elsimulnak. Így hömpölyög a nagy és mély folyó. Lassúdan járok, fűszálat se sértek, mert minden élet mérhetetlen kincs. Napnyugtát, holdat, csillagokat nézek. Ó, mennyi nagyság, s vége soha sincs. Vigyázz rá!
az év is úgy tűnik el. Kérdezem, de mégse felel. Aztán majd, ha dönteni kell, vigyázz rám. Örülni a most következő versnek. De ígérem, hogy utána kielégít. Te kiengesztel. Egy szép szerelmes dal van majd. De ahhoz ki kell bírni ezt a verset. Darvas Szilárd. Legenda a nő teremtéséről. Amit mondok, nem ma történt. Sok millió év előtt. Elmesélem, hogy az Isten valamikor réges-régen hogy teremtette a nőt. E legenda őse hindu, s oly igaz, hogy aki hallja, nem lehet, hogy meg nem indul. Szóval, az Úr legelőször férfi embert alkotott. Ezzel teltek hosszú évek, nappalok és alkonyok, ami szép volt, ami jó volt, minden ebbe fektetett, és ő maga is megcsodálta, mire készen lett vele. Domború mell, magas homlok, sziklát görgető karok, és a többi. Így részletezni nem is nagyon akarok, szeme, füle, lépe, mája, lába is, hogy lépne rája. Szóval, ahogy így visszagondolok, csupa-csupa jó dolog, de közben hiba történt, elfogyott a nyers anyag. És még a férfi így remek lett, a szegény nő megfenek lett. Rá már semmi sem maradt, de az Isten, azért Isten, végtelen bölcsessége mindig jó dolgokra inti, és tudja, hogyha segít magán az Isten is, hogy így nagy volt a probléma, csak merészebb lett ő attól, és neki állt nőt csinálni, ahogy azt ma mondanátok. Maradék anyag volt. Mindenféle műanyag volt. Egy költő van, elbújtasz meg. Volt abban a nőben minden, bizony nem lesz könnyű dolgom, véges végig elsorolom. Az ezüst volt keresége, pálma, sudár, merevsége, őszi felhő, mélahúja, méhegedű, néma úrja, őzikének kecsessége, majmok csacsi fecsegése, mérges hullánk kisdarásba, felparázsló tűz, varázsa, pávotolla, pulyka mérge, gyáva nyúlnak rettegése, kisverének huapeleje, vágyódása tiszta vízre, nyári zátor rétkeserve, térdűjétől szét seperve, kis pacsinta trilla hangja, bőszoroszlár rémuralma, és az is, ami ki lett hagyva. Nem volt már a férfi árva, mert az Úr az új teremtményt neki jött. Illetőleg rásózta az ő nyakára. Nem telt el alig pár nap, hát az Úrhoz mér a férfi, s panaszkodik, azt remél, hogy az Isten csak megérti. Ura! Így szól. Kezed miért ver? Rettenetes egy teremtmény, akit adtál ez a némben. Szája? Hát be nem áll a fecse. Egyszer nyűgös, másszor beteg. Minden semmiségért zokog, és hát feszélyes és szeszélyes egy kis öleléshez néha napján hozzáfogok. Máskor? Hogy is mondjam? Mohó! Iszik, mint a tüzes kohó, kábít, bódít, mint az óbor, csak az a baj, sose jókor. Nincs öröm így vele élve, így könyörgök, vedd őt vissza, nincs szükség a feleségre. Szólt az Úr ki, nagy ravasz volt. Látom, nincs belőle hasznod,
Nem erőszak a disznótor! Visszaveszem át az asszonyt! Ment ebben alig pár nap. Hát megint csak jön a férfi. S panaszkodik, azt remélve, hogy az Isten csak megérti. Uram! Így szól. Én se értem, de... Hiányzik a nénbe. Ettől vagyok én most bajba. Hiányzik a... A dalos ajka. Milyen bájos, mikor fecseng. Megható, ha néha beteg. És milyen hálás, milyen boldog, ha egy kis ölelés lesz néha napján hozzáfogok. Mámorító, mikor mohó. Ízzik, mint a tüzes kohó, kávét, bódít, mint az óvor, sose rosszkor, mindig jókor. Nincs öröm, csak vele élve, így könyörgök. Add őt vissza, szükség van a feleségre. Szólt az úr, ki nagy ravasz volt. Látom, látod már a hasznod, visszaadom hát az asszony. Nem tett bele nagy pár nap. Hát megint csak jön a férfi, s panaszkodik, azt remél, hogy az Isten csak megér. Így szól. Én se értem. De csak népben az a népben. Sok bosszúság, kevés öröm, és a csóknál több a köröm. Köröm, karom, fecsej, szitok, ha úgy látja, jónak kidob. Minden bajért engem okol, velélem, tüzes pokol, így könyörgök. Legyen vége, vettem cica, sose látjuk, ti. Na, ez már sok volt az Isten. Nagyot ütött az asztalra! Volt időt, hogy kiismerjed, nekem is van egy kis eszem. Többé vissza sose veszem. Oktalanságodon okulj, ahogyan tudsz, úgy voltunk úgy. Ezt a mérget hordanod kell, akárhogy a véget is vidd az asszony, mert különben beszüntetlek téged is. Sok millió éve ennek, de semmi se változott. Ma is így vagyunk a nővel, hol áldott, hol átkozott. Nyögünk, hogyha velünk van, de ha el vagy, akkor is így lesz ez csak. Amíg élünk, így jön az akkor is. Amíg ez a világ, világ össze, sose békülünk, tragédiánk. Egy mondatban, sem velünk. Köszönöm szépen. Kezdjetek el élni, hogy legyen mit mesélni. Majd az unokáknak, mikor körbeállnak, mikor körbeállnak, az ágyadon ugrálnak, hogy legyen mit mesélni, kezdjetek el élni. Kezdjetek szeretni, hogy legyen mind nevetni, hogy milyen bolond voltam, hogy neked udvaroltam. Neked udvaroltam, az öletbe borultam, többé el sem tudtam menni. Kezdjetek szeretni. Kezdjetek nevetni, csak semmi melodráma, senki bele nem halt, még komédiába, ritva csak színésze. Az élet a tiétek, minek örömmel, kezdjetek szeretni.
kell élni, hogy ne kelljen félni. Az utolsó órában, mikor már mindent megbántam, ezerszer megbántam, hogy oly sokáig vártam. Hogy elmúlt az élet, kezdjetek el élni.